Megelőzve a most mindent látott, bejárt a világon. Mit a praktikája egy szárnak? Bizonyos dokumentum. Aha. Esetben sem. Szabadtéri változatot bárki művelheti. Az úgynevezett showstep. Mi csirkét eszünk! Ja, csirkét! Mi meg véres hurkát. Ja, véres! Új ízek a Magditól, köztük a ház véres hurka. Ezt a formát bárki fölismeri. I'm too sexy for my love. Tablettás bor. Hát! A tafnyom nyálam egybe na, zsebkendőm sincsen. Ja. Ez a megfázás. Ja, tudom, miről beszélsz! Dehogy tudod. Hát arra ki voltál, arra már te mondták, hogy mit Ki tudok vagy? meg, mit Te vagy nem. itt a Jani? Ne, hát, adjad már, van egy zsebid. Ja. Ezt kapd el, ne a látház. Na, Isten áldja! Ja. A Coldrex, a segített! Jaj, ez a megfázás. Tudom, miről beszél. Dehogy tudja. Hát nehogy már te mondd nekem, hogy én mit tudok, de az a Coldrex segített. Coldrex! Kérünk segítsen! Adója 1%-ával támogassa az érző kollégistákat. Adószámunk 22 05 88. Köszönjük! Köszönjük. A drámai alaphelyzetet a Hamlet király idejében meglévő rend a harmónia megbomlását mutatja, amelyet Claudius tettével fordult. Johann Mertek a következő romantikus. Jesse James and Frank James, Billy Kid, all the rest. Supposed to be some bad cats out there in the West. But when they did me and my gangster ways, they hung up their guns and made it to the grave. 'Cause I'm a gangster of love. Say I'm a gangster of love. Say he's a gangster of love. Yeah. I robbed a local beauty contest. Élet a kazáksztól, és egy kis wow, csak wow, wow. Ott lágy kipészt. Köszönöm, drágáim. Szép vagyok ám. 5 perces kezdünk. Köszönöm.
Gézon TV híradójának déli kiadása. Hírek közvetlenül önöknek. Legfontosabb híreink néhány mondatban. Botrány a híradóban. Felvételek a tegnap esti adásból. Országszerte sok baleset történt. Ennek a legtöbb oka a figyelmetlenség és a gyorshajtás. Áruházbeterő Mikulások járják az utcákat. Már a Mikulásokra is oda kell figyelni. Dúl a karácsonyi bevásárlási ráz. Forgalmi dugókra kell számítani. És végül egy kis sport, élő közvetítést adunk a Netco kupáról. Hatalmas botrány keltett a konkurens televíziócsatorna egyik híradós tudósítója, amikor a tegnap esti adásba erősen illuminált állapotban érkezett meg a stúdióba, és így vezette le a műsort. És íme a videó a tegnap esti adásról. Jó estét kívánok! Hírek ismét vannak. Mikulásnak adják ki magukat. Ez nagyon jó. Ajaj. Élő közvetítés. Pécsről. Na jó, ennyi. Ennyi. Mi ennyi? Mi ennyi? Mikulásnak adják ki magukat, és közben betörnek hozzánk. És végül eltulajdonítják értéktárgyainkat. Ők az úgynevezett Mikulás banda tagjai, akik csoportokban rendeződve járják az utcákat, és minden odaadó alkalmat kihasználnak arra, hogy bejussanak hozzánk. Ne adjunk esélyt nekik. Sporthírek! Élő közvetítés Pécsről a minden évben megrendezett Netco futballkupáról, ahol ez évben is sok csapat vett részt, és megmutathatták tudásukat egymásnak és a nézőknek egyaránt. Kapcsolom is riporter kollégámat, Kizicsics Balázs. Szia Balázs, az vagy? Szia Gábor, ígértük a helyszínet a harmadik évben is megrendezett Netco kupa döntőjét. Drámai helyzet alakult ki a mérkőzésen, nézzük! Gyurcsi Matarazzi Káruka Farkas irány! Úristen, mekkora hangza van! Megpróbálom elkapni a sértett egy drámai pillanatában!